ilyen szabályok, hogy számolunk a szót. Tavaly 39. Mindjárt jajapos kell volna. Nyáron nem adott. 1, 2 kinyújt, A, 4, 5, 6, 7, nyújtsa ki, 8, 9, 10-es. 1, 2, A, 4, 5, 6, kinyújtja, 8, 9, 20, 21, 2, A, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, nyújtsa ki, 31, 2, A, 4, kinyújtja, 5, nagyon 5, 6, 7, Gyerünk még! 8, Gyerünk még egyet! 30! Nyomjad! Így van még! Nyomjad! Nyomjad! 40! 40! Kurva! Jó.